Sziasztok, Polár Rebeka vagyok, innen a Széchenyi István Gimnázium udvaráról beszélek, ahol is ma rendezték meg a fecske tábort. Ez arra szolgált, hogy az új diákok megismerkedhessenek az iskolával. Erről kérdeztük a diákelnökünket, Szekeres Dávidot, valamint a rendezőket, illetve pár új diákot. Kérlek, hallgassátok meg. Köszönöm. És a mai nap az igazából csak a fecskékről szólt. Ennek az egész napnak az volt a célja, hogy ők egy kicsit fel tudjanak oldódni az iskola kezdés előtt, és át tudják érezni, hogy milyen az, amikor egy közösségként, egy osztályként együtt vannak. Ennek a legfőbb célja az volt, hogy megtanulják egymás nevét, és megtudjanak egymásról egy-két dolgot, megismerik az osztályfőnöküket, és ne úgy kezdjenek, hogy passzívan ülnek a padban, és igazából csak üldögélnek. Hát szerintem a napot nagyon sikeresen zártuk le. Nagyon jól sikerültek mind a játékok, mind pedig a szervezés, minden sinen tudott menni, egyáltalán nem voltak benne késések, a diákok is egész jól fel tudtak oldódni. Az elején kicsit passzívak voltak, de ez azért várható is volt. Én úgy gondolom, hogy ez az első fecskanapom volt, remélem, hogy minimum ilyen jók lesznek a következők is, de hogyha jobbak, azt sem fogjuk sajnálni, úgyhogy igazából igen. Aranyos Bendegúz vagyok, 7. B-s tanuló, és erről a fecsketáborról szeretnék egy-két szót mondani. Hát nagyon sok mindennel készültek nekünk, de mégiscsak a legjobb az talán a tánc lehetett, mert ott nagyon sokat nevettünk. Sok jobb új baráttal megismerkedhettem, de mégis az egésznek a fénypontja ez a lufi volt. Lágler Evangelina vagyok, most kezdem a 7. B-t a Széchenyiben, és hát most volt ez a fecske nap, vagy fecske tábor, és hát nekem nagyon tetszett, megismertük az egész iskolát, és bemutattak mindent, és a programok segítségével az egész osztályomat, új osztályomat megismertem már. Az a jó, hogy sok osztálytársam is, most is osztálytársam. Én nagyon remélem, hogy ez a 6 év jó lesz itt a Széchenyibe, és én ezt az egész napot is nagyon élveztem. Horváth Kornél vagyok, 7. B-s tanuló. Nekem a fecsketábor nagyon tetszett. Lényegében egész végig csak játszottunk, meg keresgéltünk, bejártuk az egész iskolát. Sok új barátom is van. A Gárdonyi Géza általános iskolába jöttem, ott is voltak, de szerintem ez az iskola lényegében nekem jobban tetszik valamiért. Pető Renátának hívnak, a 9. E osztályba járok. A Soproni Német Nemzetiségi Általános Iskolából jöttem. Szeretnék egy kicsit beszélni a fecsketáborról. Nekem nagyon tetszett, szerintem nagyon jól meg volt szervezve ez a tábor. Az osztályközösség szerintem jó lesz, nagyon sok új embert ismertem meg. Szalai Nikolettának hívnak, 9. E osztályba járok. Nekem lényegében nagyon tetszett ez a fecsketábor, már jól meg volt szervezve, és a programok is jók voltak. Az osztálynak is olyan programokat szerveztek, amik össze tudják őket kovácsolni. Nagyon sok embert megismertem onnan, és szerintem jó osztályközösség lesz. Én Hegykőről, a Fertőt Általános Iskolából érkeztem. Heim Vilmos vagyok, 9. Eny osztályos tanuló, és a fecskenapnak az egyik szervezője. A készülésünk igazából roppant nehézségekbe ütközött azon téren, hogy nekünk kellett kitalálnunk a játékoknak nagyjából a felét, emiatt több hetes készülődéseket is időbe vett. Ezen kívül a játékokat mind a szervezők, mind pedig hát később a résztvevők is elpróbálták külön-külön. Ez azért volt fontos, hogy minden játékot a maga ütemében, a maga idejében le tudjunk tesztelni, le tudjuk időzíteni, hogy minden frontul menjen. Ami még fontos volt nagyon, hogy összeszokjon a csapat, főleg a szervezőkre gondolok itt,
Igazából ez majdnem 100%-ban sikerült, annyi volt talán az egyik rossz része az egésznek, hogy mivel szét kellett választanunk magunkat 4 különböző osztályra, ezért nem tudtuk ezt az összeépült csapatmunkánkat hasznosítani.